Jó estét kívánok a Gyöngyösi Városi Televízió nézőinek, Önök a Fórum című közéleti magazin műsorunkat látják kedden este élőben. Első vendégeim a kórház vezetői, a Gyöngyösi Bugár Pál kórház vezetői, akikről azt kell tudni, hogy nem akármilyen időszak után vannak itt, aztán fölkészülten továbbra is az egészségügyi pályán. Tisztelettel üdvözlöm a stúdióban Weisz Pétert, a Bugár Pál kórház főigazgatóját. Jó estét kívánok, főigazgató úr! Üdvözlöm a nézőket! És tisztelettel köszöntöm dr. Asszanyó Márta, az orvosigazgatót. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Én már fölvezettem itt az elején, hogy miről fogunk beszélgetni. Eltelt egy jó pár hónap azzal, ami az egészségügy elé igen nagy kihívásokat tett. Most már vannak bizonyos lazítások, valamelyest visszaállt a rend, de beszéljünk erről. Hogyan telt a Bugár Pál kórház falai között ez az elmúlt időszak, főigazgató úr? Ez egy nagyon kemény időszak volt. Könnyedebb helyzet van, lazítanunk nem szabad, mert a járvány továbbra is itt van. A véleményem az, hogy egy szenzációsan megszervezett, gyorsan reagáló kormányzati törzs és egy a feladatokhoz felnövő magyar egészségügy bizonyította az összefogással, hogy tudunk védekezni. Ezért van ez Európában is egyedülálló módon alacsonyan a vírusszám. Ehhez el kell mondani, hogy fantasztikus volt az állampolgárok hozzáállása és fegyelmezettsége. Ez a három kellett ahhoz. Érdekes a pandémia. Ha figyeljük az elmúlt két év média értékeléseit, hálapénz, várólista, szakemberhiány, ezek a fogalmak, ezek ott vannak a köztudatban évek óta, a nyilvánosság előtt. A pandémia új fogalmakat hozott fel. Szakmai hozzáértés, becsület, összefogás, tisztesség, elkötelezettség, hivatástudat. Meggyőződésem, hogy ezek mindig ott voltak, mind a járó beteg szakrendelőkben, mind a kórházban, de egy világjárványnak kellett eljönni, hogy bennünket észrevegyenek, és jól esett az a támogatottság, az a hozzáállás, és különösen fantasztikus volt a kollégáimnak a hozzáállása. Összetartás, odafigyelés, talán ez volt az, ami odáig vezetett, hogy sikerült a járvány hirtelen fellángolását Gyöngyösen megfogni. Igazán az első események a február hónap végén jöttek. Február 27-én jött először hivatalos értesítés, hogy három országban magas a járvány, és az onnan utazók, vagy onnan bejövőkre érvényesek bizonyos karanténszabályok. És mi 28-án, szóval az első nap kaptunk értesítést egy hazautazó kollégáról, akit mi arra kértünk, hogy maradjon otthon, bár nem tartozott a három országból bejövők közé, tehát hogy akkor egy szabad európai országból jött. És talán jól tettük, mert utána derült ki, hogy elkapta, és hál' Istennek könnyedén át is vészelte. És több ilyen eset volt Gyöngyösön, tehát én úgy érzem, hogy az a fajta összefogás, ami itt megvalósult, az megakadályozta a járványt. Nagyon kemény intézkedés sorozaton volt, mentünk keresztül, hiszen fel kellett készülni egy vészhelyzete. Senki sem tudta az első nap, hogy intézkedések ide vagy oda, sikerül-e megfogni a járványt, sikerül-e egy meghatározott szint alá tolni, nyomni a járványt. Ezért kellett ágyszámokat tartalékba tenni, hiszen az első percekben csak spanyol és olasz
tudósítások voltak, amelyek tömegesen. Emlékszünk arra a bergamói kórház esetre, ahol meghaltak 65 éven felül, mert nem jutott lélegeztető készülék. Hál' Istennek Magyarországon felkészültünk. Kaptunk eszközöket, el tudtuk látni, és sikerült a kollégákkal átvészelni ezt a kezdeti időszakot. Én úgy érzem, figyelnünk kell, még nincs vége. Most is arra kérem az állampolgárokat, vigyázzunk egymásra, hordjuk az utcán a maszkot, tartsuk be a távolságot, mert a vírus itt van köztünk. És egyenlőre nem ismerjük pontosan sem a terjedés morfológiáját, mindig újabb és újabb infók jönnek a legújabb, hogy levegőbe is terjed, nem ismerjük, egyre nagyobb és ellentmondásabb infók jönnek, hogy vissza lehet-e kapni másodjára, hogy teljesen ki lehet-e gyógyulni, a legbiztosabb, ha nem kapjuk el. Arra kérek mindenkit, hogy hordja a maszkot, mert az utcán is a tömeg, rendezvényeken én hiszek abban, hogy ahogy az első 4 hónapban elejét tudtuk venni, és köszönet mindenkinek, állampolgároknak, szakrendelőbe dolgozóknak, házi orvosoknak, kórházi dolgozóknak, figyeljünk oda, hogy amíg a vakcina nem lesz, ne éltsen tömeges méreteket. És én is arra kérem az állampolgárokat, hogy csodálatosan szép ez az ország, járják be, Zegéd-Zugátnyán nyaralni mennek, és maradjanak itthon. Most nem otthon, hanem itthon. Így van. Orvosigazgató úr, orvosi szemszögből sem volt egyszerű ezt szakmailag átlátni. Azért elég nagy kihívásokat állított az orvos szakma, és ez a vírus milyen nehézségekkel kellett megküzdeniük? Hát igen, újra kellett gondolnunk ez egész működésünket, ez egész napi munkarendünket, ez egész gondolkodásunkat, új dolgokat kellett alkalmaznunk, másképp kellett gondolkodnunk, másképp kellett szerveznünk a betegutakat, de hát ilyen csapatban, mint a Bugát-Pálban dolgozó orvosok, nővérek, háttér személyzettel tényleg sokkal egyszerűbb a történet, ugyanis a kollégák rögtön felismerték a helyzetet, a veszélyt, megértették, és abszolút együttműködők voltak abban, hogy ne legyen nagyobb baj. Hogy minél jobban, minél szervezettebbek vagyunk, annál hatékonyabban tudjuk a betegeinket ellátni, illetve kivédeni azt, hogy nagyobb mértékben terjedjen ez a vírus, illetve a fertőzés. Rengeteg napi szinten kellett újabb meg újabb intézkedéseket eszközölni, a kollégák tényleg integrálták a mindennapi működésükbe, megértették, és abszolút együttműködők voltak. Annak köszönhetően, hogy tényleg egy zökkenőmentesen ment az egész történet, de nem csak a kórházban dolgozó orvosok, nővérek, háttérdolgozók, hanem, ahogy mondta a főigazgató úr, a házi orvosok is abszolút partnerek voltak, napi szinten voltunk kapcsolatban, rengeteg egyszerűnek tűnő kérdéseket beszéltünk meg, azok az egyszerűnek tűnő kérdések, azokat nem tapasztalta semmelyikünk korábban. Ahogy mondta a főigazgató, hogy szintén nem tudjuk, mi az a vírus, milyen morfológia, milyen terjedés. Rengeteg információ hallatszott, vagy lehetett hallani tévékben, más országok tapasztalataiból, de ezeket nem ismertük, nem tudományosan megalapozott, nem voltak cikkek, nem volt idő, hogy ezeket jobban tanulmányozzuk és megismerjük. És igen, rögtönözni kellett nagyon sokszor, de természetesen nem voltunk magunkra hagyva itt a kórházban, hanem ez egy nagyon szerencsés történet, hogy összeállt egy országos vezetés, hogy ezt az egész járvány történetet összefogja, összekovácsolja és egységes lépéseket tegyenek a kórházak, a kórházvezetők, az egészségügybe dolgozók, illetve az állampolgárok, hogy minél kisebb legyen a baj. És mint utólag látható, ez nagyon hatékony és nagyon sikeres volt. Sikeresek voltak azok a döntések, amit az operatív törzs, illetve az egészségügyvezetés meghozott, de
hiába hozták volna a döntéseket, ha az állampolgárok nem tartották volna be ezt az egészet, tényleg le a kalappal a magyar emberek előtt, illetve hát az egészségügyi intézmények is tényleg megállták a helyüket. Mi igyekeztünk a Gyöngyösi Kórházba minél kisebb helyre lokalizálni az egész fertőzés esélyét, vagyis igyekeztünk azon, hogy ne menjen be egy fertőzött vagy fertőzés gyanús beteg a kórházba, ezért kialakítottunk fehér és piros pontot az elején, és még nem tudtuk, hogy merre felé tart az egész járvány. Ezért azt gondoltuk, hogy ha esetleg nagyisten olyan helyzet adódna, mint Olaszország, sokkal nagyobb kapacitásra lenne szükségünk, és természetesen megvolt az a háttér, hogy az eszközöket, a védekező eszközöket, a lélegeztető gépeket, ezeket bármikor megkapjuk és rendelkezésünkre állnak. Ezért a kórház infrastruktúráját is ennek megfelelően alakítottuk, hogy bármikor képesek lettünk volna sokkal nagyobb beteg létszám, vagy súlyos betegek ellátására tudtunk volna berendezkedni, illetve ellátni a betegek. Megható volt tényleg a kollégáknak az összefogása. Nekem, ha össze kéne foglalni az egészet, azt mondom, hogy az összefogás, csodálatos összefogás jött létre. Persze most így csodálatosnak látom, és úgy is éltem át, de ezért ezek nehéz napok, nehéz hetek, nehéz hónapok voltak. Rengeteg intézkedés kellett folyamatosan, és rengeteg döntés kellett hozni nap mint nap. Egyik órában olyan döntést hoztunk, másik órában egy másik döntés, hasonló, de kicsit másféle döntés, de abszolút hatékonyak voltunk. Piros-fehér pont. A fehér ponton csak azokat a betegeket láttunk el, akik még véletlenül sem, akiknél véletlenül sem merül a fertőzés esélye vagy gondolata. Mert attól függetlenül, hogy járványban, attól még a betegek betegek, az emberek betegek voltak, az ellátásra vannak szorulva, krónikus betegségek, akut betegségek, egyebeket, ezek folyamatosan biztosítva. Ez volt a fehér pont. Igen, folyamatosan biztosítva voltak. Ezen kívül a piros ponton azokat a betegeket láttuk el, akiknél felmerül a tüneteik alapján, klinikai lefolyás alapján a gyanúja, hogy esetleg fertőzöttek, az teljes elkülönés, külön személy, külön orvosi, nővéri, takarítói, minden teljesen külön személyzet állt a rendelkezésre, és ez a személyzet nem keveredett össze a kórház többi tagjával, vagyis még véletlenül esetleg valaki elkapta volna ezt a fertőzést, nem adhatta volna tovább a kórház többi tagjának. Természetesen maximális óvintézkedéseket tettünk mi részünkről, illetve a kollégák részéről, folyamatosan irányelvek, eljárásrendeket dolgoztunk ki, összehívtunk, megbeszéltük. Abszolút kommunikáció. És főigazgató nem említette, de szerintem a mi kórházunkban lett az első bizottság, a járványügyi bizottság. Mi alakítottuk, még nem hallottuk róla a kórházba, de leültünk, megbeszéltük, hogy jó lenne egy bizottságot kialakítani, hogy kontrolláljuk ezt a helyzetet, és majd meglátjuk, hogy mi lesz. Utána pár nappal jött, összeállt az operatív törzs, mindenféle bizottságok jöttek létre, és már mi kész voltunk ezzel az eljárásrenddel, ami a kórházunkra vonatkozik. Nagyon fontos, hogy időben tegyük a lépéseket, és Magyarországon mi ezek szerint jó lépéseket tett az egész ország, és sikeres volt a védekezés, de természetesen nem szabad hátradőrni. Ez rengeteg energiájába került mindenkinek, az állampolgároknak, az egészségügyi intézményeknek, az egészségügy vezetésének, az operatív törzsnek. Nagyon sok energiába, és úgy néz ki, hogy rendben van, de nem szabad hátradőrni. Ezeket az eredményeket nem szabad, igen, nem szabad csak úgy eldobni, és most azt mondjuk, hogy elegünk van, meg most már lazíthatunk.
halljuk, látjuk, hogy a szomszédos országokban nő a fertőzöttek száma, egyre nagyobb számban fordulnak elő betegek. És most, hogy nyár van, sokan jönnek, mennek, nyaralnak. Ami érthető, sokkal nagyobb a veszély, sokkal jobban kell odafigyelni. A kórházban azon kívül mi, hogy gondolatba lejátszottuk az egészet. Természetesen először önállóan, majd amikor kórházparancsnokok is csatlakoztak hozzánk, nagyon sok hasznos ötletet kaptunk tőlük is, hogy teljesen szétválasztottuk volna, ha lett volna olyan helyzet, a beteg utakat. Megmaradt volna az ellátás, az akut beteg ellátás, akiket az eddigi betegeket el tudtuk volna látni, plusz a covidos vagy covid gyanús betegeket is elláthattuk volna teljesen szétválasztott beteg utakon. Főigazgató úr, már orvosigazgató úr célzott erre a titulusra, hogy kórházparancsnokok. Ugye ezt tudtuk, hogy minden kórházban volt egy ilyen delegált személy, és még most is jelen vannak, hiszen a vírusveszélyt mondhatjuk úgy, hogy második hullámra készülünk, de inkább úgy is mondhatjuk, hogy nem ért véget a veszély, hanem folyamatos a figyelem a pályán. Kórházparancsnokoknak a feladata köre, hatásköre, mit lehet erről tudni, főigazgató? Nagyon hamar megalakult az operatív törzs, és kijelölték a kórházakba a kórházparancsnoki rendszert. Két területre összpontosítottak, az egyik a vagyonvédelem, a másik logisztikai tevékenység. Tehát ketten vannak nálunk, segítenek a beszerzésbe. Mi nem szólnak bele a szakmai munkába, és nem befolyásolják, ellenőrzik a szakmai tevékenységet, és inkább segítenek. Mi a kezdetektől fogva partnerként tekintettünk rájuk, tehát bevontuk a vezetőségi ülésekbe, információt cseréltünk, rengeteg újfajta szemléletet hoztak be, és szerintem az ő tevékenységüknek és munkájuknak az eredménye is, hogy ilyen jól tudtuk zárni a eddigi időszakot. Én nem szívesen fogalmazok így, hogy első vagy második ütem, mert a második ütem, ha nevezzük így, az ott van és ott erős, ahol túlerőteljesek a lazítások, és ahol az állampolgárok egy kicsit könnyebben veszik. Hiszen nincs újabb üteme, nem ment el a vírus, felerősödik, bízunk benne, hogy ez sikerül. A kórházparancsnokok eddig is jó munkát végeztek, és valószínűleg, hogy december 31-ig biztosan a kórház rendelkezésre állnak. Sokat segítettek a beszerzésekben, a beszerzések nyilvántartásában, tehát mindenfajta logisztikai feladatban, de rengeteg jó ötletük volt, amit mi az emberi és vagyonbiztonság növelésében megvalósítottunk. Most itt a múltról beszéltünk, egy kicsit a jelenben is benne voltunk, és a rendelőintézetekre is hivatkoztam az első etapban. A rendelőintézetekben bizonyos mértékig visszaállt a rend. Most jelen pillanatban hogyan működik a rendelés? Természetesen megfelelő óvintézkedések mellett folytatjuk, egyre nyitottabbá tesszük a szakrendeléseket, elérhetőbbé tesszük, nagyobb számba elérhetőbbé tesszük a betegek számára. Vannak szabályok, igazgató? Természetesen most is vannak. Az elején ez lett az eljárásrend, hogy óránként 4 beteget engedjük meg, természetesen érkezéskor hőmérőzés, nyilatkozat arról, hogy esetleg van, felmerül-e valamilyen vírusveszély, vagy a Covid vírus veszélye, kézfertőtlenítés, maszkot, és utána bekerülhettek a betegek az adott szakrendelésekre. Most már nincs számkorlátozás, bemehetnek a betegek. Kiszámoltuk a szakrendelőknek a folyosó, a szakrendelőn belüli területnek a nagyságát, és ezt elosztottuk a szociális távolsággal, és így állapítottuk, hogy mennyi beteg lehet bent egyszerre a szakrendelőbe. Továbbra is be kell jelentkezni a betegeknek telefonon, vagy a házi orvos felhívja, megbeszéli a szakrendelő orvosával, hogy mikor fogadatják a betegek. Minden nap leadják a kollégák a következő napi
betegeknek a listáját, és azt szerint jöhetnek be a kórházba. De sokkal hasznosabb, nagyobb, van haszna az egésznek. Sok nehéz, ezek mind korlátozások, nehézségek, nem esik jó se a betegeknek, sem nekünk, hogy ilyen korlátozások vannak, viszont a járvány ideje alatt megtanultunk sok mindent, hogy nem minden esetben kell a betegnek bejönnie a kórházba. Nagyon sok helyzetben nélkülözhető lehet a beteg-orvos találkozás, vagy orvos-beteg találkozása, ha egy gondozott, krónikus betegséggel rendelkező beteggel, a beteg, az orvos is a beteg ismerik egymást, tudják, hogy mi van, hogy mi a beteg helyzete. Ott van az informatikai rendszer, rendelkezésre áll a konkrét adatok, állnak az orvos számára. Telefonos konzultáció keretében meg lehet beszélni a beteg állapotát. Az orvos eldöntheti, hogy be kell jönnie a betegnek, be kell eljönnie a betegnek, vagy felírja neki a gyógyszert, és az EST-t felhőbe. Igen, szerencsére ez egy nagyon jó működő történet. Az elején sokan idegenkedtek tőle. Furcsa, hirtelen bejött, de... Ez egy csodálatos, igen, csodálatos történet, és nagyon sokat könnyít ezen az egészen. Ezen kívül rengeteg minden dolgot megtanultuk virtuálisan megoldani. Például a minisztérium, régebben felmentük a minisztériumban a találkozókra, megbeszéltük szakmai találkozók, egyéb stratégiai találkozókat. Az utóbbi időben csak telefonos, televíziós megbeszéléseken sikerült megoldani. Online, így van, és konkrétan. Nem kell idő. Oda-vissza. Megtakarított egy csomó időt az utazásra. Nem beszélve arról, hogy nem kell ilyen sokat várni a váróteremben sem a betegeknek. Igyekszünk azért mi is folyamatosan fejlődni. Megnyitottuk a gyógyszertárunkat, természetesen szigorú körülmények között ugyanúgy a védekezése elő kell készülni rá, tehát bejelenteni. A bent lévőek azok akár betegek, akár a járóbetegbe ők már kiszolgáljuk, és ha betelefonál valaki, akkor be tud jutni. Ugyanígy működik a gyógyászati segédeszköz, boltunk is, a büfé is, tehát a optika, tehát próbálunk folyamatosan haladni az elvárásokkal. Főigazgató úr, 4 percünk van, de azért tegyük fel a koronát a beszélgetésre, hiszen azért volt egy Semmelweis nap, ami azért elismeri azokat az egészségügyi dolgozókat kiemelten, akik megérdemlik. Azt hiszem, most volt egy olyan eset, amely miatt ez indokoltá is válhatott, és voltak miniszteri kitüntetések is a Bogátpál Kórház dolgozói felé. Egy kicsit értékeljük ezt, és a kitüntetésekről is váltsunk pár szót. Én azt hiszem, hogy a Semmelweis ünnepség az méltó koronázása volt a pandémiában szereplő összefogásnak. Mi arra büszkék voltunk, hogy 3 miniszteri kitüntetést kaptunk, hiszen a régióban az egyetlen kórház voltunk, aki minisztériumi dicséretet is kapott. Nagyon jól dolgoztak a kollégák. Mi ezt úgy próbáltuk elismerni, hogy nem adtunk ki főigazgatói dicséretet. Minden évben 20-25 kollégát kitüntettünk. Most a közalkalmi tanács elnökének átadtunk egy oklevelet, amelyben a kórház valamennyi dolgozóját főigazgatói dicséretben részesítjük. Reklám, nem reklám helye. Igyekeztünk egy kis jelképes ajándékot adni minden kollégánknak. Ezt nem a kórház nevében, ezt Ászami Omár orvosigazgató barátommal. Ez emberi gesztus volt önöktől. Ez a kettőnknek a kezdeményezése volt, és anyagi támogatása. Jó esett a kollégák arcát látni, meg is érdemelték. Ezen kívül tiszteletbeli Bogátpál dolgozóvá fogadtuk a 2 katona parancsnok urat, hiszen példamértékű volt az együttműködésünk. Talán ennek is köszönhető, hogy megtisztelte az országos operatív törzsvezetője a Cseh Krisztián őrnagy úr a rendezvényünket. Ezen kívül átadtunk egy új alapítású díjat, az év ifjú orvosa és az év ifjú ápolója díjat 2 fiatal tehetséges kolléginánknak, akik a jövő vezető orvosa és vezető ápolója lehet. Tehát ez egy
érdekes és jó rendezvény volt egy új műsorra. Új kezdeményezés, ez egyedülálló is, ahogy így hallgatom. Igen, egyedülálló, de mi azt szoktuk mondani Omár barátommal, hogy mindig keresni kell az újat. Tehát akkor tud egy kórház fejlődni, ha amit ma elértél, az holnap már kevés. Mindig törekedni kell. Ki kell tűzni egy elérhetetlen célt, hogy elérjük az elérhetőt. És úgy érzem, hogy ez a ünnepség, ez ennek a jele volt. És még utoljára el kell mondanom, nem csak a kórház dolgozóit tüntettük ki, hanem a példamértékű összefogásért kitüntettük a város házi orvosi kollektíváját és a házi orvosi ügyeleti kollektívát, mert az, amit elértünk, azt egymással értük el, mentősökkel, ki kell emelnünk a megyei operatív törzset, a kormányhivatalon, megyei kormányhivatalt, a járási kormányhivatalt, egy olyan összefogás volt itt, amely segítette a munkánkat. Köszönjük. Orvos igazgató úr, egy záró akkord parancsoljon. Azt szoktuk beszélni a főigazgató úrral, hogy ahhoz, hogy jó vezetők legyünk, és a kollégák együttműködők legyenek, szeretni kell őket, és mi szeretjük és a kollégáinkat. És mutatni. Így van. És ez így történt itt a Bogár Pál Kórházban. Én nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadták a meghívást, és hát kívánom, hogy ne legyen olyan erős a folytatás, de biztos, hogy helyt fognak állni, amennyiben úgy lesz, és jó kezekben van a város és környéke. Kívánunk önöknek jó egészséget, és nagyon sok sikert a munkájukban. Köszönöm, hogy itt voltak. Köszönjük szépen. Köszönjük. Kedves nézőinknek pedig köszönöm a figyelmét, rövid reklám után folytatjuk a második résszel.